Remélem, jó hétvégé volt mindenkinek. Most ugye ez olyan videó lesz, hogy mi történt a választások óta. Arról is fogok beszélni, hogy a Demokrata Párton belül milyen beszélgetések vannak, vagy hát nyilvánosan miről beszélnek nem csak a demokraták, hanem az elemzők is, főképpen azok a elemzők, akik az olyan fősodrású médiákban vannak, amik liberális és a demokrata oldal nyomják. Érdekes dolgok vannak, de viszont kezdem azzal, hogy néztem egy műsort, egyébként ez a PBD podcast, ami a Pat Davies, ő egy milliómos üzletember, aki csinált most már évek óta egy podcastot, és nagyon-nagyon sikeres. Talán a Joe Rogan után talán az egyik legnézettebb, legalábbis YouTube-on, és amikor volt a választás, akkor az volt, hogy ő élőben is követte a társaival együtt, mert egyébként a podcastot az több férfival együtt szokta csinálni, és akkor meg szoktak hívni vendéget is, és ezekkel együtt nézték, és követték ugye a választást, és a YouTube-on az ő show-ját nézték a legtöbben a választás közben az egész világon, a YouTube platformon. Én nem őt néztem mondjuk, hanem én a CNN-t néztem meg a Fox News, csak hogy mind a két oldalt lássam, és tudjam, hogy itt mondanak, hogy azért hogy kapjak egy ilyen összegzést, hogy mind a két oldal mit mond, a másikról, meg saját magáról is. Az érdekesek voltak a reakciók főleg. És akkor kezdem is. Bejátszom. Szóval Laura Trump, ő Eric Trumpnak a felesége, és ővele csináltak egy műsort, ez pár nappal a választások után, és azért fontos, mert Laura Trump ő a republikánus pártnak a társelnöke, co-chair, úgy hívják, és eléggé magas beosztásban, szóval befolyásos a republikánus párton belül, és ő nagyon sokat segített ugye abban, hogy a Trumpot megválasszák, mert ugye Trump egyébként a republikánus párt vezetője. És persze a vezetőségben többen is vannak, de ő ugye a központi ember, pont azért ő volt ugye a republikánus párt jelöltje, hogy ő legyen az elnök. Mi azzal jár, hogy a pártnak a vezetője is. És ő elmondta, de mielőtt elmondom, mit mondott, egyébként ezt nézzük meg, hogy itt a nyakában, megnézitek, itt van egy kereszt, és alatta van, hogy MAGA. És ugye az a Make America Great Again, hogy tegyük Amerikát nagyjá megint, ami ugye Trumpnak a mottója, és mindig ezt nyomta, és úgymond ezzel nyerte meg a választást. Szóval az érdekes, hogy pont hogy ez ugye a nyakában is van, ugye persze gondolom, ezek nem kristályok, hanem gyémántokkal van kiverve. És egyébként Laura Trump az Eric Trumpnak a felesége, és Eric Trump az a második fia Trumpnak, és ugye Eric Trump is sokat dolgozott a kampányon Trump mellett. A Wikipédián esetleg rámettek, megnézhetitek, hogy ki a Laura Trump, honnan van, miket csinált, 42 éves, Eric Trump 40 éves, és akkor folytatom is, hogy miket mondott, mert mondott egy pár érdekes dolgot. Először is azt mondta, hogy a választások közben, amikor már ugye voltak korai választások hetekkel, vagy egy hónappal a november 5-e előtt, már akkor azt mondta, hogy ők az ingadozó államokban, ugye 7 ingadozó állam volt, ügyvédeket készítettek elő, hogy menjenek és nézzék a választást, ellenőrizzék, és ha valami baj van, akkor azonnal szóljanak, intézkedjenek. 500 ügyvédet állítottak be így, minden egyes ilyen államba, ugye az 7 állam volt, szóval 3500 ügyvéd dolgozott nekik, a legtöbben önkéntesen dolgoztak nekik, és ez meg is látszott az eredményen,
mert hogy már a előválasztások közben is, amikor fölmerültek olyan dolgok, amik hát nem voltak tiszták, esetleg vagy súrolták a választási csalást, vagy végülis választási csalás volt, akkor azt azonnal bíróságra vitték, és akkor a bíróság egy ilyen gyorsított tárgyaláson ugye egy bíró ítéletet hozott, hogy akkor most mi legyen, és erről mondtam példákat is előző videómban. Szóval ez nagyon jól sikerült nekik. Ez jól ment, így meg tudtak akadályozni csomó olyan dolgot, hogy olyanok menjenek a választáson, és adjanak le ugye voksokat, szavazatokat, akik nem voltak állampolgárok. Mert az egyik államban volt olyan is, hogy leszettek a választó listáról több mint 2000 embert, mert azok nem voltak állampolgárok, de mégis rárakták őket a szavazói listára. Szóval voltak ilyen esetek. Azt is elmondta Lara Trump, hogy miért fogadta el egyébként ezt a pozíciót, mert ezt a pozíciót Trump ajánlotta be, és ő hívta föl, hogy ezt a pozíciót vállalja el Lara Trump, és akkor először ő megtagadta ezt, azt mondta Trumpnak, hogy hát nagyon sok dolga van, ő azért van saját, ugye a bizniszben is, vannak ugye gyermekei is, akik még fiatalok, és azokkal akar foglalkozni, hát szerintem nincs erre ideje, meg hát ez egy nagyon komoly munka, sok időt igényel, és hogy azért ez így sok lesz, neki nem tudja vállalni. Aztán azt mondta, hogy viszont az egyik, aznap este, vagy másnap este, amikor lefektette a gyermekét, akkor eszébe jutott, hogy mégiscsak elfogadja is. Azért fogadta el ezt a pozíciót, mert egy jó Amerikát akar a gyermekeinek átadni, mire felnőnek. Szóval egy olyan Amerikát, amiben ő is felnőtt, mert úgy látja, hogy ugye a tendencia az, hogy Amerika változik, és a rossz irányba. És ezért úgy gondolta, hogy igenis tennie kell valamit, úgy, mint hogy Trump is azért indult el a választásokon már még 2016-ban, mert úgy gondolta, hogy Amerika nagyon rossz irányba ment el, és a segítségre van szüksége. Arról is beszéltek, ami eléggé vicces volt, hogy ugye Trump után a legboldogabb ember, ha mindig az Biden volt. És szerintem ez könnyen lehet, mert ugye Biden kitaszították ugye a pozíciójából, mégis egy puccsot végeztek, amikor Kamala Harris rakták be helyette, anélkül, hogy valamiféle választás lett volna ugye a párton belül, egyszerűen csak berakták, és ő neki meg ugye annól még a X-en, vagyis a Twitteren írt be egy ilyen, tette közé azt, hogy ő visszalép, és akkor Kamala legyen, amit sokan azt mondták, hogy lehet, hogy nem is ő írt, amit nem is lehet ő, mert hogy álltak az aláírás, ami ott volt, ezen a kis papíron, amit lefényképeztek és berakták, az nem úgy nézett ki, mint általában az aláírása. Aztán szóval lehet, hogy ezt meghamisították, de hát már nem tudott szólni, mert ugye ez ment ki, és akkor mit szól, hogy akkor hamisították, és szóval nem volt választása. Szóval ez is megtörténhetett. De én szerintem egyébként a harmadik legboldogabb ember az lehet, hogy pont Kamala volt. Mert Kamala Harris, amikor a veszteségi beszédét, amikor elmondta azt a beszédét, hogy ő átadja, vagy hát ő elfogadja, hogy ő vesztett, és hogy Trump nyert, és majd átadják ugye a vezetést ő neki, és annyira boldognak látszott az elején, mielőtt elkezdte volna a beszélgetést, sugárzott, és nevetett, és mosolygott, és hát a szokásos vihogását csinálta, hogy szerintem ő nem akart annyira elnök lenni. És szerintem ez meg is látszott ugye a kampányon, hogy azért annyira keményen talán nem dolgozott érte, akkor nem is volt fölkészülve elég jól, ugye nem is dolgozott szerintem annyira keményen, csináltott volna többet is azért, hogy megnyerjék. De mondjuk nem csodálom, mert
ő alkalmatlan rá. Lehet, hogy ő is tudta, hogy alkalmatlan rá, csak beletaszították esetleg ebbe. És viszont a Bidenen kívül lehet, hogy Biden felesége is, Jill Biden, ugye, aki nagyon szeretett First Lady, vagyis hát ugye első feleség lenni, és igazából már mondták is, hogy a mindig az, ő irányítja Bident a háttérből, és volt is egy olyan alkalom, nagyon érdekes volt, hogy volt egy kabinetgyűlés, és a Biden az egyszer csak felállt, és azt mondta, hogy akkor most átadja a feleségének, Jill Bidennek, hogy folytassa ezt a meetinget, ugye ezt a találkozót. Ami teljesen szabálytalan, mert a hölgyet nem választotta meg senki, ő nem is vezethet egy ilyet, egy kabinet gyűlést, mert ugye nincsen rá följogosítva. Szóval ez nagyon érdekes volt. Na mindegy, ezt nézzétek, ugye elment szavazni, ugye Joe Biden is, meg ugye a Jill Biden és a felesége, és kérlek szépen, amikor kijött a szavazásról, akkor ő így nézett ki. Ez miért érdekes, hogy ő pirosban van, full pirosba? Mert a piros szín az a republikánusok színe. A demokraták színe a kék. Szóval ez könnyen lehet, hogy egy fricska volt a demokratáknak, mert hogy őket letasztották ugye a vezetésből. Abból, hogy még egyszer ők legyenek a Fehérházban. Szóval ez nagyon érdekes. Szóval mindennek van egy miértje, és mindennek van egy szimbóluma, főleg ilyen pozícióban, ahol ezek az emberek vannak. És ezek az emberek értik is általában, és az ilyen jeleket, és adják is egymásnak ezeket a jeleket. Szóval ez nagyon könnyen lehet, hogy ez az volt, sőt, még az is nagyon könnyen lehet, hogy a Trumpra szavazott. Nem csodálkoznék, ha még esetleg Biden is a Trumpra szavazott volna. Már csak azért is. Ugye az is érdekes volt, hogy egyébként Kamala Harris egyetlen megyében sem teljesített jobban, mint 2020-ban Biden. És a CNN-en ezt el se hitték. Szóval amikor néztem a választásokat, akkor a CNN volt a műsorvezető, és volt vele együtt egy másik műsorvezető, aki ugye hogy is mondjam, egy szakértő volt, aki ugye magyarázta, hogy mennek a dolgok, és akkor mondta, hogy most fölrakok egy térképet, és a alapja a térképnek a szürke, és akkor arra kellett volna fölrakni azokat a színeket, hogy ahol Kamala Harris megnyert volna egy megyét. Szóval úgy van az említés államon, hogy vannak az államok, ugye, és akkor az államokon belül meg vannak a megyék, ugyanúgy, mint Magyarországon is vannak megyék, és akkor azok a választókörzetek, néha egy megyén belül több választókörzet is van, de mindegy, a megyéket mutatták, hogy az egész térkép szürke volt, szóval egyetlen megyébe se tudott jobban teljesíteni, mint annó 2020-ban Biden, és akkor mondta is a műsorvezető, hogy hát nem hiszem el, komolyan ez történik. És igen, ez történt. És akkor eljutunk oda, hogy kiket hibáztatnak. Ugye a demokraták, meg a liberálisok, a demokrata szimpatizánsok, és úgy néz ki, hogy megcélozták a latino, vagyis hát a latino, mint hogy a dél-amerikai származású, ugye spanyol ajkú, spanyol anyanyelvű szavazókat, hogy azok miatt meg, ezt figyeljétek, ide van írva, hogy and uneducated white women, az azt jelenti, hogy a tanulatlan fehér nők, és emiatt nyert Trump. Szóval ilyet mertek mondani, és akik mondták, ezek nők voltak. Itt van ez a View, ez egy műsor Amerikában, egy ilyen reggeli show, ami nagyon-nagyon híres, nagyon liberális, nagyon konzervatív ellenes, és főleg nagyon Trump ellenesek. Szóval ezek a hölgyek közül az egyik ezt mondta, ami azért kicsit melbeütő volt,
hogy végülis a saját népeden belül, a saját országodon belül ilyeneket mondasz, ugye, a saját szomszédaidra, a saját társaidra. Hát ez egy kicsit durva. Szóval ezeket így megcélozták, akkor ugye azt is mondták, hogy ezek a latinó férfiak, ezek ugye, hát nem csak a latinó férfiak, hanem eleve nagyon sokan, akik Trumpra szavaztak, ugye azok szexisták, ha férfiak, akkor soviniszták, meg egyébként rasszisták is mindenki. Mert hogy ugye Kamala Harris, ő egy néger nő, és hogy Amerikában eleve egy nőre, hogy nem szavaznak, és főleg, hogyha még színes is. És ugye kiemelték, hogy a férfiak, kiemelten a néger férfiak nem akartak egy nőt, mint elnököt. Szóval, hogy ő szerintük, ugye egyébként a demokrata pártnak az egyik nagy választói csoportja, szavazó csoportja, azok a négerek. A négereken belül inkább a nők sokkal jobban, sokkal nagyobb százalékban, mint a férfiak, de mind a kettő nemnek jóval több, mint a fele, az mindig demokratákra szavaz. És akkor ezeket is betámadták, ugye? És akkor itt van ez a 3 ember beszél erről, ez egy másik ilyen show az egyik fősodrású médiában, MSNBC-n, ami ez is egy nagyon nézett show, és akkor itt mondják, hogy Trump won because Hispanics are racist and black men are misogynistic. A misogynistic ugye az a soviniszta. Szóval a fekete férfiak soviniszták, és a Hispanics ugye azok, ahogy mondtam, pedig a latinok. Hogy a latinoknál, és akkor átmegyek, hogy itt a latinok, szóval az összes nő, latin férfi és nők 45%-a szavazott Trumpra. 2020-ban ez csak 32% volt. Ha lebontjuk egyébként színben és nemben, akkor a néger férfiak 2020-ban 15%-a szavazott Trumpra, most 34%-uk. A néger nőknek 8%-a szavazott Trumpra 2020-ban, most 9%-a, szóval az mondjuk ugyanaz, 1% ide vagy az lényegtelen. A latinó férfiak 38%-a szavazott Trumpra 2020-ban, most 53%-uk, szóval most már több, mint a fele, ez is hatalmasat ugrott, és a latin nőknél is, képzeljétek el, hogy a 36% volt 2020-ban, és most 48%-uk szavazott Trumpra. Szóval ez nagyon sokat elmond. És azt is elmondták egyébként még, hogy a fiatal, főleg férfiak, azok is ugye a 2020-as évhez képest nagyon sokan szavaztak a Trumpra. És ezek a fiatalok, ezek egy ilyen 20 év körüliek, szóval 18, 19, 20, 21, 22, ilyesmi. És ez nagyon érdekes, és akkor ezt azzal hozták többen is ugye szóba, hogy ugye a férfiakat ugye az utolsó években, én szerintem már vagy 10 éve, annyira, de egyre jobban betámadják, hogy minden férfi soviniszta, minden férfi nőgyűlölő, minden férfi egy veszély, szóval a nőkre, mert hogy egy potenciális erőszakoló, megerőszakoló. Igazából ugye a férfiak, főleg a fehér férfiak, ugye a baloldal szerint már bűnösen születik, és az a bűnje, hogy eltipor mindenki mást, ugye maga alatt a nőket, a színeseket, mindenkit. Szóval egy mez. És szerintem a fiatal férfiaknak már elegük van ebből, mert démonizál vannak, és hát senki se örülne annak, hogy állandóan démonizálják őket, és ők inkább próbálnak a férfiasság felé ugye menni, és tetszik nekik az, hogy mondjuk Trump, aki tényleg egy igazi férfias erőt képvisel, meg akik körülötte vannak, meg azok a podcasterek, meg azok az emberek, akik ugye a médiában
de nem a fősodrásúban, hanem az alternatív médiákban felszólalnak, könyveket írnak, ezek mind Trumpra szavaztak, és a konzervatívabb álláspontokat mondják, és ezért, ha minden igaz, ők is inkább Trumpra szavaztak, mert férfiak szeretnének lenni. Nem, mint a másik oldal, a bal oldal nyomja ezt a nőiesítést, férfiak is érzékenyebbek legyenek, kicsit a nőiesebb oldalakat hozzák ki, de hát ez nem működik. A nőknek is, akármit is mondanak a nők, egy férfi kell nekik, nem egy metroszexuális csajos férfi, hanem egy férfi-férfi szeretnének. Most az nem azt jelenti, hogy ilyen kemény férfiak, akik eltipolják maguk alatt a nőket, nem, hanem a férfi erőt hozzák ugye a férfi és nő közötti kapcsolatba. Mert a nő hozza a női erőt. Nem kell a férfinak is a női erőt hoznia. Nem azért van. Azért van, hogy a férfi erőt hozza, és akkor így ketten ugye egyesülnek, és így megvan, a két félből lesz ugye egy erő. Egyébként voltak felmérések, hogy 75%-a az országnak úgy gondolja, hogy rossz irányba megy Amerika. Ez is egy másik ok, amiért a demokraták vesztettek. Ugye egy másik nagyon érdekes dolog, hogy amikor szavaztak, akkor nézzük meg, hogy azok az államok, ahol nem kellett személyazonosító valamiféle igazolványt fölmutatni, csak azok az államok, amik demokraták voltak, és azok is maradtak. Szóval itt látjátok, ahol oda van írva, hogy no ID, meg non-photo ID, meg hasonló, és látjátok, itt mind kék. Egy pirosnál sincsen olyan, hogy nem kell fölmutatni a szavazásnál egy valamiféle ID-t, személyazonosító igazolványt. Na, szóval ennek is meglett az eredménye. Amiről ugye nagyon sokan beszéltek, hogy ugye ezzel próbálnak esetleg csalni. Mert akkor, hogyha nem kérnek el valakitől igazolványt, akkor honnan tudjuk, hogy tényleg az adja le a szavazatot, aki a szavazati listán van. Akkor mi volt még? Szóval ahogy ugye Trumpot megválasztották, a Dow, vagyis hát a tőzsde, az Amerika történetében a legnagyobbat ugrott egy választás után. A kriptó is felugrott, a bitcoin 8%-ot ugrott fel, $75,000 fölé. Szóval érdekes, hogy a marketok azok is így reagáltak, ugye élből. Mi volt még? Ugye, hát meg az is, hogy még mik voltak a Trump győzelme után, ugye 2 nappal a győzelme után Mexikó megpróbálja visszatartani, vagy hát inkább elbátortalanítani attól, akik illegálisan át akarnak lépni ugye a mexikó-amerikai határon, hogy ne szökjenek át Amerikába, ne menjenek, mert ugye Mexikó már ugye tudja, hogy Trump miket fog csinálni, és a Trump megígérte, hogyha az illegálisok állandóan Mexikó területéről átjönnek, akkor bizony tarifákat fog Mexikóra rakni, és nagyon kemény tarifákat, ami azt jelenti, hogy Mexikónak a gazdasága ezt nagyon meg fogja sínleni. Mert rengeteg gyárat egyébként átvittek Mexikóba, Amerikából, autógyárat és mindenféle gyárakat. Szóval a kereskedés ugye most már Mexikó és Amerika között nagyobb, mint Amerika és Kanada között. Mert nagyon sokáig ugye talán Trump első 4 évéig még Kanada volt a legnagyobb partnere Amerikának, de Mexikó átvette ezt a szerepet. Egyébként én ennek már egyszer utána néztem, nagyon érdekes, hogy most már a mexikói munkások, szóval az átlag gyári munkás, az olcsóbb, szóval kevesebbet keres, mint a kínai. Szóval a kínai munkásoknak már a bére az átlag ugye, munkásoknak magasabb,
Kínában, Mexikóval, ezért Mexikóba elkezdtek jobban, szóval több gyárat telepíteni globalisták, meg amerikai cégek. Akkor Steve Madden, ez egy híres cipőgyár, ami azt hiszem talán $1,5 milliárd gyár, a forgalma, az körülbelül annyi, az most felére csökkenti a Kínában a gyártását a következő 1 évben, ami azt jelenti, hogy több gyártást fog visszahozni Amerikába. Akkor Hamas fegyverszünetet és a háború végét kérték, ugye, ahogy ugye Trump megnyerte, mert ők is úgy gondolják, hogy Trump majd azon fog dolgozni, hogy béke legyen a Közel-Keleten, és hogy most ő hogy fog segíteni, és hogyan, azt nem tudom. Ugye ugyanez fog történni a ukrán háborúban is, hogy most Trump lett az elnök, szóval Vladimir Putyin, ő egyébként a Valdájon, pont most volt az a híres valdái beszélgetés sorozat, és ott elmondta, hogy először is gratulál Trumpnak, ugye ő mondta, hogy egyébként ő csodálta, ahogy Trump viselkedett, amikor a merénylet volt ellene, amikor ugye meglőtték a fülét, hogy mint egy igazi férfi, egy erős, komoly vezető viselkedett, azt mondta, hogy jó volt látni, és hogy várja a hívását, hogy megoldják ezt a háborút Amerikával. Szóval ő is szerintem úgy gondolja, hogy meg tudja oldani Trumpal, legalább lesz kivel beszélnie, mert ugye az amerikaiak, Biden nem beszél vele. Akkor ugye a német koalíciós kormány vezetése összeomlott órákkal azután, hogy Trump megnyerte a választást. Az is érdekes volt. Ugye most a EU kapkod, hogy ha Amerika nem fogja fizetni, meg segíteni Ukrajnát az oroszok ellen, akkor majd ők helyettesítik Amerikát, amit nem hiszek el, hogy meg tudják tenni, mert így is nagyon nagy gondba van az EU, hogy pénzelje, és hogy ellássa fegyverekkel Ukrajnát az oroszok ellen, és hogy Amerika több mint a felét a fegyvereknek, lőszereknek és pénznek ugye adta Ukrajnának, szóval én kötve hiszem, hogy most hirtelen ők meg tudnák duplázni azt, amit így is nyögve nyelve tudtak csak kifizetni és oda szállítani. Szóval érdekes. Az is érdekes még, hogy a demokrata párt vezetősége nem tudja arra a választ, hogy most mi legyen, annak fényében, hogy szinte minden választócsoportban vesztettek szavazókat, vagy hát szavazati százalékokat. Szóval a demokrata párt az most teljesen össze van zilálva, mert olyan veszteség érte őket. Ugye a szenátust megtartották a republikánusok, egyébként plusz 2 ülést kaptak, és a ház az úgy néz ki, hogy lehet az is az övék lesz. Bocsánat, nem. A szenátust megnyerték, mert az a demokratáké volt, úgyhogy van 4 független, és azokkal együtt mindig azokkal a demokratákkal együtt szavaztak, szóval így volt meg az 51 nekik, de most a republikánusok extra üléseket nyertek, és most már 52-nél tartanak, ha jól emlékszem. Ja nem is, bocsánat, 53-nál, itt van a jobb oldalon, 53 ülésük van, 51 kell, itt van írva, hogy 51 needed to win, hogy 51 kell ahhoz, hogy megnyerjék. Szóval az nagyon jó, szóval 53, szóval teljesen az övék a szenátus, és akkor a ház az most már nagyon közel van, az még nincs meg. 218 kell nekik, és most 212-nél tartanak, egyébként ez az övék volt, ez a republikánusok volt a ház. Egy másik érdekes dolgot akarok még elmondani, ez az utolsó, hogy amikor van ilyen választás, akkor ugye az van, hogy akkor fölraknak sokszor olyan dolgokat is szavazásra, ami az államon belül egy ügy, vagy esetleg a szavazók körzetbe, vagy a megyében egy olyan ügy, amit meg kell szavazni, amit szavazásra írnak ki. És Kaliforniában a Los Angeles városi, vagyis hát megyei főügyésznek a választása is volt. Vagyis hát szerintem az volt, hogy
hogy az embereknek elegük lett a főügyészből, és akkor ezt fölrakták azt is választásra, hogy most meghagyják, újra válasszák azt, aki jelenleg volt, vagy valaki mást. És egyébként kiszavazták a jelenlegi ultraliberális Soros által támogatott George Gascont, és helyette a független Nathan Hackmant választották meg 61% a 39-hez. Szóval magasan nyert. Egyébként Hackman még a Bush adminisztrációjában dolgozott annó, és republikánus színekben is futott 2022-ben a Kalifornia állam főügyészi posztjára, amit elveszített. Szóval most viszont megnyerte az LA megyei, szóval a Los Angeles megyei főügyészséget, amihez hozzátartozik Los Angeles város is. Akkor volt egy olyan dolog is, hogy 70%-kal az emberek megszavazta a 36. indítványt, ami a többszörös, és hát visszaeső lopást bűncselekménnyé emelte. Mert ugye az volt Kaliforniában, képzeljétek el, hogy ha te egy boltban loptál $950, akkor az nem számított bűncselekménynek. Szóval, hogyha te mondjuk 800 vagy $900 bementél egy boltba, így vannak videók erről, hogy bemenj egy boltba egy zsákkal, vagy egy hátizsákkal, és így szedi le a cuccokat, és akkor nézi, hogy körülbelül mennyi, ha minden igaz, az kevesebb, mint $800-900, és kimegy, és senki nem csinál semmit. Mert hogy, ha a te biztonsági embered, vagy te, mint a boltnak a tulaja, vagy dolgozója, megpróbálod megállítani, és esetleg megvered, vagy fegyvert szegezel rá, vagy ilyesmi, akkor téged viszel a rendőr. Szóval nagyon durva, és ez volt. Ez volt a jog, ez volt a szabály ott Kaliforniában. Szóval, hogy aki tőled lop, azt te megpróbálod megállítani, vagy esetleg fizikailag te azt megfogod, vagy megsérted, akkor téged viszel a rendőr. Na, ebből már elegük lett az embereknek. És egyébként emiatt nagyon sok bolt bezárt, nagyon sok helyen, és ez nem csak Kaliforniában van így, hanem Oregonban, Washington államban is, ami mind, ugye ott van a nyugati parton, amik itt vannak. Szóval itt van Washington, itt bal oldalon, itt fönt mutatom, Oregon van alatta, és Kalifornia az alatt. Ez mind full demokrata állam, nagyon szélső, balos, liberális, neoliberális. És ebben a 36. indítványban az is volt, hogy megemelték a büntetéseket a kábítószerekkel kapcsolatos vádakban, és akár gyilkossággal is vádolhatnak, hogyha te valamiféle drogot adsz el valakinek. Szóval most az embereknek elegük van, mert ugye ott is nagyon magas ez a kábítószer használat, tele vannak a városaik, Los Angeles, San Francisco, San Diego, ezek a városok tele vannak hontalanokkal, akik szinte mindegyik drogfüggő, szóval nagyon durva, majd nézzétek meg, ha tudjátok esetleg videókat, hogy néznek ki már ezek a városok, zombik. Szóval zombi városokká tették ezeket, amiatt, hogy annyira ultraliberális amikor megreformálták ugye a büntető jogot azzal, hogy nem büntetik az embereket. Hát marha jó reform. Na, most ezt vissza akarják az emberek már pörgetni. Mert pont ezek miatt van az, hogy rengetegen Kaliforniából elköltöztek, és átköltöztek Arizonába, Nevadába, Texasba, Floridába. Szóval ezek történtek. Remélem, hogy azért tetszett ez. Amiket elmondtam, kicsit talán jobban megértitek, hogy miért volt az, hogy Trump megnyerte, miért van az, hogy republikánus végülis ilyen taroltak végülis az államokba. Hogyha megnézzük azért a itt hogy néz ki. Ez ugye a 2020-as választáson, bal oldalon. Nézzétek, hogy hány darab kék állam van, ami demokrata.
amit a demokraták nyertek meg, vagyis hát Biden, piros meg ugye, amit a republikánusok, vagyis hát Trump. És akkor most megnézitek jobb oldalon, hogy ebbe az évben hát jó nagy különbség van. És ugye Trump megnyerte mind a 7 ingadozó államot, ami mind a 7 ingadozó állam egyébként demokrata volt, amiket itt bal oldalon látsz, amilyen satírozva van, ilyen, ezek a vonalak vannak. A Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Georgia, Arizona, egyébként Nevada is az volt. És az most mind, ahogy látjátok, piros. Na jó, akkor a következő videók is. Sziasztok!